Na hát ilyen is van, ha Bangladesbe jön az ember. Nem mindig van rendes híd. Márpi, milyen? Nagyon jó SPD-ben bambuszúdon. Na vajon, lesz-e biciklid, mire átérsz, vagy nem lesz? A riksák nem tudnak átmenni. És hurrá! És megmutatom, a táskák pedig ezen a másik hídon jöttek át. Ott piheni az átkelés fáradalmait az én biciklim. Nem sztenderen, hogy nehogy beleüljenek. A táskák pedig itt jöttek át. Ezen a hídon. Jó, mi? Ezért nem volt forgalom az úton, nem ismerek el. Na, majd mostantól lesz. Ezt hoztad. Így lehet gyúrni Bangladesre. Na mondjad, hogy vagy? Hát jó, hát még csak reggel van, még nem kapott el egy idegroham se, csak 50-en vannak körülöttünk, láttunk egy szivárványt. Haddi benne, please. Donnogat. És édes vagy te. Nyami, nyami. Haddi benne. Figyelj, Pakolok. kapcsoljuk ki, elterelem a népet, és pakoljuk fel a bicikliket.